Oops, I did it again. Üdvözlök mindenkit, srácok, ebben a videóban. Én Mr. Knight vagyok, és el foglak kalauzolni egy olyan részre a YouTube-on, ahol még nem járhattál. Jó, ez nagyon cringe volt, elnézést kérek mindenkitől. Viszont elhoztam nektek 5 olyan magyar videót, amit még biztos, hogy nem láttatok. Micsoda? Pedig már nagyon régen vagytok itt a YouTube-on, meg én is, de attól függetlenül biztos, hogy nem láttátok még. Rengeteg megtekintéssel rendelkeznek, és nézzük is ezeket a videókat én szerintem. Nem is akarom húzni tovább senki idejét, mert nem akarok 10 percen keresztül beszélni, hogy legyen több reklám és több bevétel. Nem, én soha. Tehát ebben a videóban 5 olyan videót fogok nektek megmutatni, amik rendkívül sok megtekintéssel rendelkeznek, magyar feltöltők töltötték fel, és hogy biztos, hogy nem láttátok még. Kezdődhet is a videó szerintem. Let's do this. Okay. Szóval akkor az első, a dinoszaurus mese gyerekeknek. Ez 57 millió megtekintésnél jár, az Animax, vagy Animax, vagy Inemax, vagy Animax. Ők töltötték fel, és már több mint 98 ezer feliratkozónál járnak. Delicious! Tulajdonképpen egy olyan animációról van szó, ami gyerekeknek szól, és tényleg nagyon jó. Hogy mi ez a zene? Kérem szépen, ez egy remix. Melyik zenéből készült ez a remix? Ez kérem szépen az Alesso vs. One Republic. Ból készült remix. Szerintem sokan hallottátok ezt a zenét, tehát ez annyira nem egy ismeretlen dolog. Viszont biztos vagyok benne, hogy nem gondoltátok volna, hogy egy magyar ember csinálta ezt a remixet. Lehet, hogy nem magyar, viszont Magyarországon lett feltöltve. De hogy mennyi megtekintés? 87 millió megtekintés! Az gombozom is sok. Nemhogy még megtekintésből, hogy ki volt ez a feltöltő, Muz111K. Ő volt a feltöltője ennek a gyönyörű remixnek. És egyébként tényleg nagyon király lett, szóval ez is delicious. 36 ezer feliratkozója van emellett, ez szerintem egy kicsit szomorú, tehát azért egy feliratkozás azért érdemes lenne egy ilyen csatornára. Egy remix azért nem egy kis dolog, szerintem. Következő! A következő kérem szépen egy olyan téma, egy olyan fajta videó, amit személy szerint először nem gondoltam volna egyáltalán, hogy valaki ilyet bármelyik országban fog csinálni, viszont megtörtént, és lássátok eme gyönyörű videót. Epic reaction. Azt hiszem. Most mindenki azt kezd a pénzével, amit akar. A videó nem azért készült, hogy valakibe belekössek, szóval inkább a megtekintésre. Mennyi megtekintésnél járhat egy ilyen videó? Az előző 80 millió megtekintésnél járt, ez kérem szépen 91 millió megtekintésnél jár. 91 millió megtekintésnél jár. Csatorna neve Mogshow, és több mint 700 ezer feliratkozója van. Kicsivel több, mint az előző 36 ezer feliratkozó. Látjátok ti is, hogy miért. Azért ez nem egy videós csatorna, tehát azért neki volt még egy 26 millió megtekintéses videója, nem süllyedt el teljes mértékben, habár az utolsó két videóját elég kevesen nézték meg. De attól függetlenül magyar, és egyébként felvettem vele a kapcsolatot, csak az a baj, hogy azóta is azt mondta nekem, hogy majd visszaír. Mindegy. Jöhet akkor a következő. Vajon 90 milliónál lehet több megtekintés egy magyar videón? Ha az előző videón nagyon is meglepődtetek, akkor a következő videón tuti fix. És hogy miért mondom ezt? Lássátok, miről van szó. Mitől döglik a légy a YouTube-on? Mitől tudtok sok megtekintést szerezni? Vágjatok ki pár jelenetet egy filmből, rakjátok össze eléggé profin egyébként mellesleg, és rakjatok alá egy kifejezetten szomorú zenét, és megkapjátok 100 millió megtekintést egyetlen egy videótok alá. Ez a videó 100 millió megtekintésnél jár jelenleg. Az Inception nevű filmből vágott össze jeleneteket, és az alá rakott egy igazán szomorú muzsikát.
Elérkeztünk, srácok, az utolsó videóhoz, az ötödik videóhoz. És most az ideje, hogy azt mondjam, hogy vegyetek Nighter-es pólót vagy bögrét, ezek a legjobb termékek a világon. Legjobb videó. Viszont tényleg elérkeztünk az utolsó videóhoz. Mit gondoltok? 100 millió megtekintés elég egy magyar YouTube csatornának, egy magyar videónak? Ez már elegendő ahhoz, hogy kiemelkedő legyen a csatornád Magyarország bármelyik videója és videósához képest? Szerintetek ez elég volt? Tényleg elég lehetett ennyi? 100 millió megtekintésnél megállt az élet? Szerintem, aki azt mondta, hogy igen, az most nagyon-nagyon meg fog lepődni. Mivel a következő videó nem hogy fele annyi megtekintésnél jár, hanem kétszer annyi megtekintésnél jár. Okay. Kétszer annyi megtekintésnél. Ami pontosan azt jelenti, hogy 209.547.885 megtekintés jelenleg, amikor én ezt a videót elkészítem nektek. Kígyók kígyóznak. Ennyinél jár egy magyar videó. De ki is lehetett az, aki ezt a tökéletes videót elkészítette? Nem más, mint Bella 022, vagy 22, vagy 022. Okay. Egy szóval, az utolsó, ez kérem szépen, Bella 022, 024-ben dolgozott azon, hogy megcsinálja a világ leges legkirályabb videóját, amit több millióan meg fognak nézni. Igen, ez a magyar megtekintések szerint a legesleg megtekintettebb videó Magyarországon. Ennek a csatornának 700 ezer feliratkozója van pluszban. 700 ezer feliratkozó az nem kevés. Ezekből a tökéletes művekből, amiket nem lehet utánozni és nem lehet újra csinálni, nem lehet belőlük több, hiszen ezek így egyediek. Mit is tanulhattunk ezekből a videókból? Boxolók vagyunk. De mivel még mindig nincs életem, ezt a videót tényleg nagyon egyszerű volt elkészíteni. Nagyon szépen köszönöm mindenkinek, hogy megnézte. Egyébként mellesleg a sajátgrafika.hu oldal ott van a leírásban, aki szeretne esetleg merchandise-okat nézegetni. Nézzétek a leírásba, és persze a videók is egyébként ott lesznek a leírásba, szóval nem azért készült ez a videó, hogy most én élősködjek ezeken a videókon, megtekintést szerezzek. Yeah, I know you're lying. 100k megtekintés az jó lenne. Szóval a lényeg az, köszönöm mindenkinek, hogy megnézte ezt a videót, én Mr. Knight voltam. Találkozunk a legközelebbiben. Sziasztok! Miért csinálok ilyen videókat? Micsoda?